Ez az, így könnyedén. Balra menj, ne jobbra, balra, balra, úgy balra. Szépen ebbe az irányba, balra. Looking, ez az, szép. Ennyi, ez egyik kell egyelőre, első menet. Balra, ne jobbra menjél, balra, balra. Looking. Ez az, szép. Jönni fog majd, megint kontrázunk, úgy van! Ijeszgettük balra, és utána meg bal jobbat. Úgy. Most test. Duckingból test. Ha megint, azaz, úgy. Egy perc eltelt, könnyedén. Első melegedünk csak. Mozgasd, úgy. Ducking a gyereki duckinggal. Balra, úgy. 10 másodperc. Nem ment úgy.